régi zenekar. Képzeljétek el, már 86-ban alakult. A zenekar számára mostanra mindennél fontosabbá vált a jó parti. Most mindannyian gyerünk! Vi-vi-vi-ra-ha! Kezeket, kezeket! Vi-fü-vi-to-szó-ra! Ez az! Lassan így a 2000. bulink fele már úgy gondoljuk, hogy nagyon könnyen rá tudunk hangolódni bármilyen társaság zenei igényére. Nossa, nossa, assim você me mata. Ah, sei de pego, sei de pego. Legyen az esküvő vagy bár, Sörfesztivál, születésnap vagy céges rendezvény. temetésre nem vállalunk. Tudni, hogy a sáfból világ mellett Frúszom, hívják Isteni Tudik, szájában mindig ott a rágok Lesz mind vagy új vagy tampónál Meg minden számít hazánknál Reméljük, hamarosan találkozunk! Mint a stammt is, ez az! Ában! Gyerünk, utána! Hova ne tovább? Das